eddig szoktak válaszolni a kérdéseket, nem tudom, most ez egy más műfaj lett itt, vagy úgy gondolják, hogy a Pécsieket ez nem érdekli, hogy a közgyűlés milyen munkát végez, nem értem. Így reagált a képviselő arra, hogy nem válaszoltak a kérdésére a pécsi közgyűlés ülésén, hanem rögtön megszavazták az előterjesztést kedden. Az új vásárcsarnok építésével kapcsolatban fordult a városvezetéshez Kővári János. Végül a méltatlankodás után ez volt a válasz. Műszaki ellenőri szerződés módosítása, fedezetbiztosítás. Erről szavaztunk az imént. Minden más kérdés az a kérdések pont alatt nyilvánvaló föltehető, de úgy bátorítom, forduljon a polgármester úrhoz a kérdéseivel, meg fogja válaszolni. Az eljárást a Fidesz frakció vezetője is kifogásolta. Mégiscsak itt egy olyan kérdés merült fel, ami kardinális a vásárcsarnok projekt előrehaladása tekintetében, már csak azért is, hogy az önök erőterjesztésében vastagon kiemelve már megint a kormányt hibáztatják, hogy már a kormány nem döntött és késlekedett, stb. És ezért önöknek kellett előre menni. Hát akkor most megkérdezzük, Kővári János ezért kérdezte meg nyilvánvalóan, hogy na mentek-e akkor önök előre, vagy ehébe topogunk, esetleg hátrafelé megyünk. Kővári János képviselő egy olyan döntésre utalt, amit már több héttel ezelőtt elfogadott a közgyűlés. Két hónapja döntött már a közgyűlés arról, hogy elfogadja a vállalkozónak a többlet igényét, hiszen fölmentek az árak közben, és ahhoz, hogy be tudják fejezni, ehhez volt egy többlet igény, amit szakértők átvizsgáltak, és 270 millió forintnyi többlet támogatási igényt kellett volna közvetíteni az állam felé, hiszen a közgyűlés ezt meghozta ezt a döntést, de nem adták be mostanáig, 3 hónapja ennek a kérelmét, ez teljesen értetetlen. Helyette megint hisztériát keltenek, a kormányt hibáztatják, amiért nem tudják befejezni az új vásárcsarnokot. Pusztán csak politizálnak, a hatalommal vannak elfoglalva, nem a város ügyeivel, mondja a képviselő.